A munkavégzés egy elég érdekes új szakaszába lépünk. Nem kell mindig megnyitnod a Gmailt, végigpásztáznod 50 üzenetet, lapok között ugrálnod, majd kézzel kitalálnod, mi a fontos. Ha a Gmail csatlakozik a ChatGPT-hez, természetes kérdéseket tehetsz fel a postaládádról. Például, mire kell ma figyelnem? Miben állapodott meg valójában ez az ügyfél? Vagy készíts egy jól megfogalmazott választ erre a beszélgetésre. Ebben a videóban lépésről lépésre megmutatom, hogyan csatlakoztasd a Gmailt, utána pedig azt is, mire használhatod ténylegesen. Bonyolult technikai magyarázatok nélkül. Először egy gyors magyarázat. A ChatGPT-ben a Gmail a bővítmény katalóguson keresztül érhető el. A bővítmény összekapcsolja a ChatGPT-t azzal a Gmail fiókkal, amelynek engedélyezed a használatát. Ez azt jelenti, hogy a ChatGPT akkor használhatja a Gmailt, amikor arra kéred, hogy keressen, olvasson, összefoglaljon, rendszerezzen vagy előkészítsen valamit az e-mailjeid alapján. Nem lát automatikusan minden Google fiókot, amellyel rendelkezel. Te választod ki a fiókot, és te hagyod jóvá a hozzáférést. Emellett a ténylegesen használható műveletek függhetnek a csomagottól, a munkaterület beállításaitól, a régiótól és az engedélyektől is. Így néz ki a jelenlegi csatlakoztatási folyamat. Nyisd meg a ChatGPT-t, majd lépj a bővítményekhez. A bővítmény katalógust az oldalsávból vagy a beállításokon keresztül érheted el. Attól függően, hogyan néz ki nálad a felület. Keres rá a Gmailre. A jelenlegi Gmail listing a Gmail olvasására és kezelésére szolgál. Nyisd meg, és még a csatlakoztatás előtt nézd át, mire képes. Ha a csatlakozás gomb nem érhető el, vagy le van tiltva, az általában azt jelenti, hogy a csomagod, a régiód vagy a munkaterület rendszergazdája korlátozza a csatlakozást. Ezután válaszd a csatlakozás lehetőséget, ha elérhető. A ChatGPT végigvezet a Google engedélyezési folyamatán. Válaszd ki azt a Gmail fiókot, amelyet ténylegesen használni szeretnél. Ezután olvasd el az engedélykérő képernyőt. Ez fontos rész. Ne csak azért kattints automatikusan a jóváhagyásra, mert egy útmutató ezt mondja. Nézd meg, milyen hozzáférést kér a ChatGPT a Google szerint. Ha ez számodra elfogadható, folytasd. Az engedélyezés befejezése után visszakerülsz a ChatGPT-be, és a Gmail elérhetővé válik csatlakoztatott bővítményként. A csatlakoztatás után közvetlenül is előhívhatod a Gmailt egy beszélgetésben. Az egyik egyszerű megoldás, ha a kukacjellel megemlíted a Gmailt. A ChatGPT-ben használhatod a pluszjelet tartalmazó menüt is. Válaszd a továbbiak lehetőséget, majd a bővítményt, ha ez az opció megjelenik a felületeden. Gondolj rá úgy, mintha csak akkor adnál engedélyt a ChatGPT-nek a megfelelő eszköztár megnyitására, amikor a feladathoz e-mailre van szükség. Most jön a hasznos rész. Képzeld el, hogy bekapcsolod a laptopodat, és több tucat üzenet vár rád. Ahelyett, hogy először minden tárgymezőt végigolvasnál, kérd meg a Gmailt a ChatGPT-n keresztül, hogy azonosítsa a figyelmet igénylő beszélgetéseket. Például nézd át a legutóbbi e-mailjeimet, és mondd meg, melyik 5 esetében van szükség válaszra, döntésre, fizetésre vagy határidő betartására a részemről. A cél nem az, hogy a mesterséges intelligencia vakon döntsön az életedről, hanem az, hogy a rendezetlen postaládából egy rövid kezdőlistát készítsen, így tudod, hol érdemes először keresned. Ez akkor különösen hasznos, amikor tudod, hogy a válasz valahol a Gmailben van, de fogalmad sincs pontosan hol. Kérdezd például ezt, keresd meg a weboldal projektről szóló legutóbbi beszélgetésemet, és foglald össze, miben állapodtunk meg, mi maradt nyitva, és ki mit vállalt. A Gmail előkeresheti a releváns beszélgetést,
A ChatGPT pedig a hosszú üzenetváltást döntésekre, nyitott kérdésekre és következő lépésekre bonthatja. Ez sokkal kényelmesebb, mint 20 válaszon végig görgetni, miközben fejben próbálod újra összerakni a történetet. Következzenek a válaszok. Ahelyett, hogy egy üzenet előtt ülve azon gondolkodnál, hogy erre mégis mit írj, kérd meg a ChatGPT-t, hogy a beszélgetés kontextusa alapján készítsen vázlatot. Megadhatod a hangnemet, a terjedelmet, és azt is, mit kell elérnie a válasznak. Például, készíts barátságos, professzionális választ, válaszolj a 3 kérdésre, maradj 120 szó alatt, és javasolj egy megbeszélést ezen a héten. Ezután mondhatod azt is, legyen közvetlenebb, legyen rövidebb, vagy tedd egyértelműbbé a kérést. Az üzenetet továbbra is neked kell átnézned. A ChatGPT csak sokkal közelebb visz a kész válaszhoz. Ha ügyfelekkel, érdeklődőkkel, beszállítókkal vagy toborzókkal dolgozol, ez még hasznosabb lehet. Kérd meg a Gmailt, hogy keresse meg azokat a beszélgetéseket, amelyekben még mindig válaszra vársz, vagy ahol valaki kért tőled valamit, te pedig még nem válaszoltál. Ezután kérd meg a ChatGPT-t, hogy készítsen rövid utánkövető üzeneteket a fontosabb esetekhez. Itt kezd a kapcsolat kevésbé chatbot trükknek, inkább egy apró, a postaládádon működő asszisztensnek érződni. Egy másik egyszerű lehetőség, alakítsd át az e-maileket feladatokká. Kérd meg a ChatGPT-t, hogy nézze át a releváns üzeneteket, és gyűjtse ki a határidőket, a döntéseket, a felkeresendő embereket, az elküldendő dokumentumokat, és mindazt, amit megígértél, hogy elintézel. Így 10 különálló beszélgetés helyett egy átlátható feladatlistát kapsz. Vezetők és kisvállalkozók számára ez különösen hasznos lehet, mert a munka gyakran észrevétlenül az e-mailekben bújik meg. És igen, ennek lehet pénzügyi vonatkozása is, de nem a nevetséges egyik napról a másikra meggazdagodós értelemben. Az érték általában az idő megtakarításból és abból származik, hogy a teendők nem maradnak el. Egy szabadúszó gyorsabban válaszolhat az ügyfeleknek. Egy értékesítő jobb utánkövetéseket készíthet elő. Egy kisvállalkozó kevesebb időt tölthet e-mailek rendezésével, és többet értékesítéssel vagy a munka elvégzésével. Egy vezető úgy érkezhet egy megbeszélésre, hogy az előzmények már össze vannak foglalva. Ha naponta akár csak a repetitív adminisztráció egy részét megspórolod, ezt az időt olyan munkára fordíthatod, amely ténylegesen értéket teremt. Mielőtt egy munkahelyi postaládát csatlakoztatnál, értsd meg, milyen hozzáférést adsz. A Google megmutatja az engedélykérést, a ChatGPT-ben pedig szintén vannak bővítményengedélybeállítások. A fiókodhoz vagy a munkaterületedhez engedélyezett műveletektől függően a Gmail képes lehet információk olvasására, és további műveletek is elérhetőek lehetnek. A rendszergazdád azt is korlátozhatja, hogy az alkalmazás mire jogosult. Érzékeny üzleti e-mailek esetén kezd óvatosan. Nézd át a fontos műveleteket, és válaszd le az alkalmazást, ha már nem szeretnéd csatlakoztatva tartani. Az AI hasznos, az engedélyképernyő elolvasása nélküli hozzáférésadás viszont nem az. Nézzük meg gyorsan egy listában a hasznos lehetőségeket. A Gmail csatlakoztatása után rangsorolhatod a beérkező leveleket. Megtalálhatod a régi beszélgetéseket. Összefoglalhatod a hosszú levelezéseket. Előkészíthetsz választervezeteket. Átírhatod a válaszokat más hangnemben. Kiemelheted a feladatokat és határidőket. Átnézheted a korábbi ügyfélbeszélgetéseket. Azonosíthatod az utánkövetéseket. A levelezési előzményekből strukturált jegyzeteket vagy jelentéseket készíthetsz.
és attól függően, hogy a fiókod vagy a munkaterületed milyen műveleteket engedélyez, további Gmail műveleteket is használhatsz. Megfelelő ellenőrzéssel és engedélyekkel. A lényeg, hogy nem adsz korlátlan szabadságot a ChatGPT-nek. Adsz neki egy eszközt, majd megkéred egy konkrét feladat elvégzésére. Ha ma csatlakoztatod a Gmailt, kezd ezzel a prompttal. Nézd át a legutóbbi e-mailjeimet. Rangsorolj mindent, ami válaszhoz, határidőhöz, fizetéshez, döntéshez vagy utánkövetéshez kapcsolódik. Készíts egy rövid feladatlistát, és írj válaszvázlatot a 3 legfontosabb beszélgetéshez. Ezután a végrehajtás előtt te magad ellenőrizd az eredményeket. Már ez az egy munkafolyamat is megmutatja, miért más az eszközeid AI-hoz csatlakoztatása, mint amikor csak véletlenszerű kérdéseket teszel fel egy chatbotnak. A munkavégzés ebbe az irányba halad. Kevesebb kattintgatás, több útmutatás arról, milyen eredményt szeretnél. A következő részben ebből teljes mindennapos Gmail munkafolyamatot készítünk.